Sziasztok! Úgy tűnik, a szoftverfejlesztés világa egy óriási változás előtt áll. Ma a Google legújabb dobását, a Jules nevű mesterséges intelligencia eszközt vesszük górcső alá. Ez nem csak egy újabb segéd, hanem egy teljesen autonóm kódoló ügyünk, ami alapjaiban változtathatja meg a szoftverfejlesztés játékszabályait. Na, vágjunk is bele! És ez az analógia, azt hiszem, teli találat, tökéletesen megragadja a lényeget. A Jules ugyanis nem egy valós idejű asszisztens, aki a vállat fölött nézve segít, hanem egy megbízott, aki önállóan dolgozik a háttérben. Lényegében egy csapattárs, aki sosem fárad el, és elvégzi a melót, amíg te, mondjuk, alszol. Hogy ezt jobban megértsük, érdemes összehasonlítani a két paradigmát. A legtöbben már jól ismerjük a Copilot modellt, igaz? Az EMI valós időben segít, javaslatokat tesz, kiegészíti a kódot, miközben mi dolgozunk. Ezzel szemben az ügynök paradigma, amit a Jules képvisel, az valami teljesen más. Itt már nem asszisztenciáról beszélünk, hanem delegálásról. Kiadsz egy feladatot, és az ügynök egyszerűen megcsinálja. Oké, de akkor mi is pontosan ez a Jules, ha lebontjuk a lényegre? Nézzük meg a konkrétumokat. A legfontosabb fogalom, amit meg kell értenünk, az az aszinkron kódoló ügyénök. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy nem kell folyamatosan felügyeljed a munkáját. Képes komplex, akár több lépésből álló feladatokat is végrehajtani a háttérben, és csak akkor jelez, ha végzett, vagy ha esetleg emberi jóváhagyásra van szüksége. És mi van a motorháztető alatt? Nos, a Jules-t a Google legújabb Gemini 2.5 Pro modellje hajtja. Ez pedig lehetővé teszi, hogy ne csak egy-egy kódrészletet, hanem a teljes kódbázist elemezze, ami óriási kontextuális előnyt jelent. Fontos, hogy minden feladat egy teljesen biztonságos, izolált virtuális gépen fut, és a Google garantálja, hogy a mi privát kódunkat soha, de soha nem használják fel a modell tanítására. És ez, lássuk be, a bizalom szempontjából elengedhetetlen. Na de oké, hogyan is néz ki mindez a gyakorlatban? Milyen a munkafolyamat onnantól, hogy kiadunk egy utasítást egészen a készkódig? Szóval a dolog elég logikusan épül fel. Először is természetes nyelven, mintha egy kollégának mondanád, kiadod a feladatot. Ezután Jules elemzi a kódot, és összerak egy részletes, lépésről lépésre haladó tervet. És itt jön a kritikus pont. Ezt a tervet a fejlesztőnek kell jóváhagynia. Módosíthatod, finomíthatod, vagy akár el is vetheted. A kontroll tehát végig a te kezedben marad. És csak miután rábólintottál, kezd el Jules önállóan dolgozni. Amikor pedig végzett, a kész munkát egy pull request formájában küldi vissza a GitHubra. És pont ez az egésznek a lényege. A delegálás képessége. Képzeld el, hogy a nap végén kiadsz egy komplexebb feladatot, aztán másnap reggel, mire beérsz, ott vár a megoldás egy pull requestben. Ez nem csak párhuzamos munkavégzést tesz lehetővé, de rengeteg időt szabadít fel, amit az igazán komplex, kreatív problémák megoldására fordíthatunk. Persze, ez mind nagyon szépen hangzik papíron. De mi a helyzet a valósággal? Lássuk, hogyan teljesít a Jules, amikor igazi fejlesztők teszik próbára. Kezdjük az ígéretekkel. A Google szerint a Jules elképesztő dolgokra képes. Új funkciókat épít a nulláról, komplex bugokat vadászik le és javít, sőt, még teszteket is ír hozzájuk. Képes refaktorálni a régi örökölt kódot, frissíti a függőségeket, és még a dokumentációt is automatikusan rendben tartja. Lényegében szinte mindent megígér, ami egy fejlesztő napi teendői közé tartozik. Na de, ahogy ez a Hacker News-on talált, meglehetően őszinte idézet is mutatja, a valóság egy picit más képet fest. A felhasználói tapasztalatok sokszor sokkal árnyaltabbak, mint a marketinganyagok. A visszajelzések alapján pedig van néhány probléma, ami újra és újra előjön. Sokan panaszkodnak például instabil virtuális környezetre, ami egyszerűen elfelejti, min is dolgozott, vagy arra, hogy az ügynök beragad egy végtelen ciklusba, vagy simán csak figyelmen kívül hagyja az utasításokat. Néhányan a kód minőségét is gyengébbnek találták a riválisokénál, és az olyan extra funkciók, mint a hangalapú fejlesztői napló, hát finoman szólva is használhatatlan eredményt adtak. Oké, de hol is helyezkedik el a Jules a piacon? Mondjuk a nagy versenytársakhoz képest?
Ha megnézzük ezt az összehasonlítást, azonnal látszik a lényeg. A legfontosabb különbség a munkafolyamatban van. Míg a Copilot-szerű eszközök szinkron módon a fejlesztő mellett dolgozva segítenek, addig a Jules egy aszinkron, autonóm ügyönök. Az egyik egy páros programozó partner, a másik egy megbízott, akire rábízol egy feladatot. Ebből adódik, hogy a Copilot a soron belüli segítségnyújtásban erős, a Jules pedig az elejétől a végéig tartó komplex feladatok elvégzésében. Láthatjuk tehát, hogy a kép jelenleg eléggé vegyes, de ettől függetlenül valami nagyon fontos dolog van készülőben. Az autonóm ügyönök megjelenése a szoftverfejlesztés jövőjét vetíti előre. És ez elvezet minket a legfontosabb tanulsághoz. Maga a fejlesztői szerepkör van átalakulóban. Úgy tűnik, a jövőben a feladatunk egyre kevésbé az lesz, hogy minden egyes kódsort mi magunk írjunk, és egyre inkább az, hogy precízen meg tudjuk fogalmazni a szándékunkat, majd felügyeljük és jóváhagyjuk az MI által végzett munkát. És persze a Google nem áll meg itt. A Jules folyamatosan fejlődik, már most elérhető egy parancsori eszköz és egy API is a mélyebb integrációhoz. A jövőben pedig olyan elképesztő képességek várhatók, mint a vizuális ellenőrzés, amivel az ügynök ténylegesen látni fogja a munkája eredményét, vagy a hosszú távú memória, amivel megtanulja egy adott projekt egyedi stílusát és mintáit. És mindez elvezet minket egy igazán izgalmas zárókérdéshez. Ha az EMI ügynök lesz az új junior fejlesztő, aki elvégezi a repetitív, de időigényes feladatokat, akkor mi lesz az emberi senior fejlesztő elsődleges szerepe? A válasz valószínűleg az, hogy még inkább az architektúra, a stratégiai tervezés és a komplex probléma megoldás felé tolódik el a fókusz, azokra a területekre, ahol az emberi kreativitás és ítélőképesség egyelőre pótolhatatlan.